szénhidrogénekkel fogunk foglalkozni, méghozzá az égetésükkel. Nagyon fontos feladattípus ez is a kémiai érettségén. Tisztázzunk néhány alapdolgot. Ugye az általános képlet, hogyha nem tudunk semmit a szénhidrogénről, akkor CXHY. Ha tudjuk, hogy alkán, akkor könnyebb dolgunk van, mert akkor tudjuk, hogy az általános képlet CnH2n+2. Cikloalkánnál ugye két hidrogénnel kevesebb, CnH2n. Ha megjelenik egy kettős kötés, akkor muszáj két hidrogént levennünk, így aztán a hidrogének száma ilyenkor kettővel csökken. Tehát például az alkének általános képlet CnH2n. A cikloalkéneké pedig CnH2n-2. Az alkinek ugye ott hármas kötés van, de ugye megjelent két újabb kötés az alkánhoz képest, tehát két pi kötés, akkor 4-jel csökkentjük az alkánokhoz képest a hidrogének számát, tehát a H2n+2-ből itt 2n-2 lesz. Nézzük akkor a tökéletes égés egyenletét. Tökéletes égéskor, ha egy szénhidrogént égetünk, akkor széndioxid és víz keletkezik. Itt van a legáltalánosabb egyenlet, aminek a bemagolását semmiképp sem tudom ajánlani, inkább értsük meg a lényegét. Bal oldalon x darab szén van, akkor a jobb oldalon x darab széndioxidot kell venni. Bal oldalon y darab hidrogén van, ugye a jobb oldalon H2O van, tehát akkor meg kell felezni, tehát 0,5y. És akkor most ha összeadjuk az oxigéneket, ugye a jobb oldalon 2x, meg 0,5y. Csak hogy ezt meg kell felezni, mert itt O2 van, és 2x-nek a fele x, 0,5y-nak pedig y/4. Tehát ez a legáltalánosabb egyenlet, de nem aggódj be, hanem inkább értsd meg, hogy hogy működik. Hogyha alkánokról van szó, akkor egyszerűbb a dolog, akkor csak egy ismeretlen van, n darab széndioxid lesz, hiszen n darab szén van, n+1 víz van, hiszen 2n+2 hidrogént megfelezzük, és akkor ha összeadjuk itt 2n, meg n+1, az 3n+1 osztva 2-vel. Megint nem aggódj be, értsd meg a logikáját. Alkéneknél pedig ugye még egyszerűbb a dolog, CnH2n, n darab széndioxid, n darab víz, és 3n/2 oxigén molekula. Nézzük akkor az első feladatunkat. Egy alkán 2 moljának tökéletes égésekor 147 köbdeciméter standard nyomású és 25 Celsius fok hőmérsékletű széndioxid gáz keletkezik. Mi az alkán összeképlete és neve? Mivel most benne van a feladatban, hogy alkán, használhatjuk az általános képletet CnH2n+2. Akkor az égési egyenlet, ahogy az előbb felírtuk, ez lesz, tehát n darab széndioxid és n+1 víz fog keletkezni. És akkor a szokott módszerünkkel a 3 sor alapján fogjuk megoldani keresztbeszorzásra. Első sorban felírjuk mólokban. Ugye az egyenletből az látszik, hogy 1 mol alkánból n mol széndioxid keletkezik. Ugye azért ezeket választottuk, mert a szövegben az alkánnak van megadva a mennyisége, meg a széndioxidnak. Tehát 1 mol alkánból n mol széndioxid. A második sorba a mólokat átváltjuk abba az egységbe, amiben a feladatban megadták, vagy amibe kell. Ugye az alkán az molban van, akkor az maradhat, de a széndioxid az térfogatban van. Így aztán az 1 mol alkánból 24,5-szer n köbdeciméter széndioxid keletkezik, hiszen tudjuk, hogy ilyen körülmények között minden gáznak a moláris térfogata 24,5 köbdeciméter per mol. Harmadik sorban pedig a megadott mennyiségeket, illetve a meghatározandó mennyiségeket írjuk. Vagyis, ugye 2 mol alkán, ez van megadva, és 147 köbdeciméter széndioxid keletkezik. Jöhet a keresztbeszorzás, 2x24,5-szer n egyenlő 147-tel. Ha ezt megoldjuk,
akkor megkapjuk, hogy n egyenlő 3, és akkor az összegképlet, ha behelyettesítünk az általános képletbe, C3H8, ez a propán. A következő feladatban már ismeretlen szénhidrogén van, és ebből 3 mol égetünk tökéletesen, 294 köbdeciméter standard nyomású, 25 Celsius fok hőmérsékletű széndioxid gáz, és 216 g víz keletkezik. Mi a szénhidrogén összegképlete? Most ezt a képletet kell használnunk, hiszen nem tudunk semmit a szénhidrogénről, csak annyit, hogy szénhidrogén. Nem tudjuk, hogy alkán, vagy alkén, vagy ciklovegyület, úgyhogy muszáj ezt használni. Akkor ehhez kapcsolódó égési egyenletet, ahogy már felírtuk, a szokott módon, ugye x mol széndioxid és 0,5 y mol víz. És akkor jönnek a szokásos párok. 1 mol alkánból lesz x mol széndioxid, ez látszik az egyenletből. Ugye az alkán molba van megadva, akkor azt úgy hagyjuk, de a széndioxidot térfogatba váltjuk, úgy, mint az előbb. 1 mol alkánból 24,5 x köbdeciméter széndioxid lesz. 3 mol alkánból pedig, ahogy a feladatban van, 294 köbdeciméter széndioxid lesz. Keresztbe szorzunk, 3x24,5x egyenlő 294, akkor ebből az x egyenlő 4, tehát most már tudjuk azt, hogy 4 szénatomos. De mivel az összegképlet kell, a hidrogént is meg kell határozni. Még szerencsé, hogy a víz is megvan adva, így aztán a vizet olvassuk ki az egyenletből, azaz 1 mol alkánból 0,5 y mol víz lesz. Jön az átváltás, ugye az alkán marad, hiszen molba van megadva, és mivel a víz moláris tömege 18 g per mol, ezért a víznek a tömege 18-szor 0,5 y gram. Jönnek az adatok, 3 mol alkánból 216 g víz lesz. Keresztbe szorzunk. 3-szor 18-szor 0,5 y, az 216. Ebből az y egyenlő 8. Így tehát az összegképlet C4H8. Nem volt kérdés, hogy mi ez, de ugye ráismerhetünk, hogy ez biztos nem telített. Ugye vagy ciklobután lehet, vagy valamilyen buténizomer. Ismét egy alkánt fogunk égetni tökéletesen, adott mennyiség, tehát nem tudjuk, hogy mennyi, de azt tudjuk, hogy 30,6 köbdeciméter standard nyomású 25 Celsius fok hőmérsékletű széndioxid gáz és 27 g víz keletkezik. Mi az összegképlet és hány grammot égettünk el belőle? Alkánról van szó, akkor használhatjuk ezt az általános képletet, CnH2n+2. Felírjuk a tökéletes égést, ahogy szoktuk, n mol széndioxid, n plusz 1 mol víz. És akkor mire van szükségünk? A széndioxidra és a vízre. Úgyhogy most azt írjuk ki az egyenletből, nem az alkánt, így aztán n mol széndioxidból n plusz 1 mol víz lesz párhuzamosan, ugye inkább úgy kell megfogalmazni, hogy n mol széndioxid mellett n plusz 1 mol víz keletkezik az égés során. Át kell váltani, ugye a széndioxid az térfogatban van, akkor megszorozzuk 24,5-lel, a víz meg tömegben van a feladatban, akkor őt meg a moláris tömeggel, vagyis 18-al, azaz 24 n köbdeciméter széndioxiddal együtt 18-szor n plusz 1 g víz keletkezik. Az adatok pedig ugye 30,6 köbdeciméter széndioxid mellett 27 g víz keletkezik. Jöhet a keresztbeszorzás. 27-szer 24,5-szer n egyenlő 30,6-szer 18-szor n plusz 1. Ha ezt megoldjuk, azt kapjuk, hogy n egyenlő 5.
Így tehát az összeképlet C5H12, azaz pentán, és szükségünk lesz a moláris tömegre, úgyhogy ki is számoljuk gyorsan. Ugye 5x12 az 60, meg 12 az 72 g/mol a pentán moláris tömege. Most ezt fogjuk használni, hiszen még meg kell határozni azt is, hogy hány grammot égettünk el belőle. Most már írhatjuk így, hiszen tudjuk, hogy az N egyenlő 5, hogy akkor 1 mol alkánból 6 mol víz lett. 72 g alkánból, ugye, hiszen ennyi a moláris tömege, 6x18 g víz lesz. És a harmadik sorba jönnek az adatok, illetve amit keresünk, akkor x g alkánból 27 g víz lesz. És már megint a keresztbe szorzás. 18x6x egyenlő 72x27. Ebből azt kapjuk, hogy x egyenlő 18, vagyis 18 g pentánt égettünk el. Ez már egy érettségi feladat, nem túl nehéz. 2006. októberében volt. Ismeretlen szénhidrogén, megadták a feladatba egy CXHY, elégetésekor 2,198 ezred g víz és 2,345 ezred köbdeciméter standard nyomású, 0 Celsius fokos széndioxid gáz keletkezett. Írja fel az égés általános egyenletét, majd határozza meg a szénhidrogén molekula képletét. Ugye általános képlettel kell, tehát a CXHY-ra vonatkozó égési egyenletet írjuk fel, ahogy már ezt többször is megtettük. És akkor jöhetnek az adatok belőle, az egyenletből. Azt látjuk, hogy amikor x mol széndioxid keletkezett, aközben 0,5 y mol víz lett. Tehát az egyenletből a mólokat kiolvassuk. Most átváltjuk a megfelelő mennyiségekbe. A széndioxid térfogatban van, de vigyázzunk, mert nem 25 Celsius fokon, hanem 0 fokon, amikor pedig 22,41 köbdeciméter per mol a moláris térfogata a gázoknak, így ez itt 22,41 x köbdeciméter széndioxiddal együtt 18-szor 0,5 y g víz keletkezett, hiszen a víz moláris tömege 18. A szövegben az van, hogy 2,345 ezred köbdeciméter széndioxidnál 2,198 g víz lett. Szorozzunk keresztbe, 2,198 ezred szorozva 22,41 x-szel egyenlő 2,345 ezredszer 18-szor 0,5 y. Ugye itt most azért látjuk, hogy két ismeretlen van, de nem kell megijedni, hanem a lényeg az, hogy fejezzük ki úgy, hogy az egyiket a másikkal. Y egyenlő 2,33 x. Ugye ez azt jelenti, hogy az y úgy aránylik az x-hez, mint 2,33 az 1-hez, csak azt nem írtam ki, tehát y per x egyenlő 2,33. Akkor tehát itt az atomok aránya, y úgy aránylik az x-hez, mint 2,33 az 1-hez. Na most látjuk, hogy ezek nem egész számok. Hát ilyenkor látjuk a 33-as végződésről, hogy a 3-mal való beszorzás az lehet, hogy jó lesz. Szorozzunk be 3-mal, ekkor az arány 7 a 3-hoz lesz. Ezek már egész számok, csak még az a probléma, hogy a hidrogének száma nem lehet páratlan. Egy szénhidrogénben mindig páros számú hidrogénnek kell lenni. Tehát akkor megszorozzuk 2-vel, és akkor azt az arányt kapjuk, hogy 14 aránylik a 6-hoz. Így aztán a képlet C6H14, ami egy létező molekula, méghozzá egy alkán. Ugye a képletből rá lehet jönni, és akkor konkrétan ez a hexán.